Bibi, jön már fel az iskola alsó. Segeden legyen Istentől, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök az Isten. Amen. Kegyelem néktek és békesség Istentől, ami Atyánktól, és a mi Úrunk Jézus Krisztustól, aki adta önmagát a mi bűneinkért, hogy kiszabadítson minket a jelen való gonosz világból, az Istennek és a mi Atyánknak akarata szerint, akinek dicsőség örök-örökké. Amen. Kedves testvéreim, ünneplő közösség, ünneplő gyülekezet, olvasom Isten igéjét a Sámuel első könyve 17. részének 17-től 20-ig terjedő, valamint 40-től 45-ig terjedő verseiből. Helyeinken maradva hallgassuk meg figyelemmel és alázattal. A szeret pedig meg kivonult csatarendben hadi zajt támasztott. És kezébe vette botját, és kiválasztva magának a patakból 5 sima kövecskét, eltette azokat pásztor táskájába, mely vele volt, tudnélik tarisznyájába, és tarisznyájával kezében közeledett a filiszteushoz. Akkor elindult a filiszteus is, és Dávidhoz közeledett. Az az ember pedig, aki a pajzsát hordozta, előtte volt. Mikor pedig oda tekintett a filiszteus, és meglátta Dávidot, megvetette őt, mert ifjú volt, piros, egyszer sincs szép tekintetű. És mondta a filiszteus Dávidnak, ez vagyok-e én, hogy te bottal jössz rám? És szidalmazta a filiszteus Dávidot Istenével együtt. Mondta tovább a filiszteus Dávidnak, jöjj ide hozzám, hogy testedet az égi madaraknak és a mezei vadaknak adja. Dávid pedig azt mondta a filiszteusnak, de karddal és dárdával és pajzsal jössz ellenem. Én pedig a seregek urának, Izrael seregek Istenének nevében megyek ellened, akit te gyalázattal illettél. Kedves testvéreim, ünneplő közösség, ünneplő gyülekezet. Március 15-e van egyik legnagyobb nemzeti ünnepünk, amikor az 1848-49-es forradalom és szabadságharc hőseire emlékezünk. Emlékezünk azokról, akiknek nevét feljegyezték a történelemkönyvek, gondolok én Kossuth Lajos kormányzóra, aki annak idején a szabadságharc korában vezette az ellenállási mozgalmat. Gondolok Petőfi Sándorra, aki egyik legnagyobb magyar költőnk, és verseiben megrögzítette a szabadságharcnak hangulatát, és mindazokat az eseményeket, amelyek ott lejátszottak. Emlékezünk azokra a hős tábornokokra, akik vezették seregeinket a szabadságharc dicső csatáiban. De ugyanakkor megemlékezünk Gábor Áronról, szűkebb hazánk háromszék szülöttéről, aki kimondta annak idején, hogy részem ágyú, és harangokból ágyukat öntetett, hogy korszerű körülmények között új fegyverekkel lehessen az ellenséggel a harcot felvenni. De testvéreim, a mai napon emlékezünk azokról is, akik elestek a szabadságharc csatáiban, nevüket nem őrizte meg senki, emlékük élt mindazoknak a szívében, akik ismerték őket, de az idő haladtával homályba merült az ő emlékük. Nevüket, sokaknak nevét feljegyezték emlékünkben. Itt az országzát, a volt országzászló talapzatán is áll azoknak a neve, azoknak a nagyborosnyai hősöknek, akik részt vettek a szabadságharc csatáiban, és ott estek el. Felolvasott igénk egy olyan történetnek a részlete, amely az Ószövetség világába vezet el bennünket. Annak idején, amikor ez az ige elhangzik, Izrael élet-halál harcát vívja a filiszteusokkal szemben. Egy egyenlőtlen küzdelem két sereg között, mert a zsidók annak idején nem rendelkeztek korszerű hadsereggel, a filiszteusok viszont mi igen, mind harcedzett katonák voltak, és vasfegyvereik a vaskorzat időszakában vasfegyverekkel rendelkeztek, azzal vették fel a harcot. Dávid a terhet a vállára vette és elindult a táborba. Testvéreim, nagy terheket hordoz a mi népünk is. De sokszor ezeket a terheket nem akarja, mert nem akarja. Talpra magyar, híja haza, itt az idő most vagy soha. Rabok legyünk, vagy szabadok.
Ez a kérdés. Választatok. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig kárhozottak. Ősapáink, kik szabadon éltek, haltak, szolgaföldben nem nyughatnak. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Sehonnai bitang ember, ki most a kell halni nem mer, kinek drágább rongyélete, mint a hazabecsülete. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kard, és mi mégis láncot hordunk, ide veled régi kardunk. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar nép megúszék lesz, méltó régi nagy híréje, mit rákánták a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hogy sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, és áldó imádság mellett mondják el szent nevenünket. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Egy gondolatban engedett, Petőfi Sándor, egy gondolatban engedett, ágyban pápákhoz hallj meg, lassan hervadi ágyútat rám, vegye titkos félrek foga rám, átfogni lassan, míg elcseszál, mely átmegyünk üres szobában át. Ne így halált egy Istenet, ne így halált egy én nekem, legyek fa, melyen villám fut keresztül, vagy melyet szélvész csavar ki tömestől, legyek őszír, mint a hegyről a völgybe, ágát földet rázom egy dörgés dönt le, s ha majd vigyel raktod a nép, járvát legdúl a síkra lép, pirosló arcat és piros zászlókat, és a zászlókon áll a szent jászóval. Világszabadság. S ezt álhasobják felettől nyugatig, s a zsarnokkal velük megütközik. Ott esevel én a harc mezejét, ott folyjon ifjúi vérti szívából, alkam örömteli végszom az erdő, hagyjára el azt az acéli szörej, a trombita hangja az ágyudörány, s holttestemed áll, fújjon panipák, számoljanak a kivívott diadalra, s ott hagyjanak engem összetiporva, ott szedik össze ászott csótomat, ha nyer majd adat temetési nap, hol ünnepélyes, lassú gyászzelővel, és parcsoló zászlók kíséretével a hősököt egy közös sírnak adja, kik értek voltak, szent világszabadság. Süvegjen meg nemzeti színrózsa, a nyelkamon kedves babám csókja. Ne félj babám, nem megyek világra, nemzetemnek vagyok katonája. Ne félj babám, nem megyek világra, nemzetemnek vagyok katonája. Nem kerestek engemet kötélen, zászló alá magam csaptam én fel. Szülőhazám, de szép Erdély ország, hogy ne lennék holtig igaz hozzá. Szülőhazám, de szép Erdély ország, hogy ne lennék holtig igaz hozzá. Petőfi Sándor, a magyar nemes. Őseinknek véres kardja, magason függ rozsdamarja. Rozsdamarja nem ragyog, én magyar nemes vagyok. Munkátlanság csak az élet, van életem már hennének. A paraszté a dolog, én magyar nemes vagyok. Jól kész is paraszt az utat, hisz a telóvat bontat. Csak nem járhatok gyalog, én magyar nemes vagyok. Tán a tudománynak élje, a tudósok mind szegények. Nem írok, nem olvasok, én magyar nemes vagyok.
Van nekem egy tudományom, ebben pálon ritkán látom. Enni, inni jól tudok, én magyar nemes vagyok. Milyen jó, hogy nem adózom. Adósságom van, de nem sok. Gazdaságom meg sok, én magyar nemes vagyok. Mit törődöm a hazával, a hazánk 100 bajával? Majd elmúlnak a bajok, én magyar nemes vagyok. Ősi joggal, ősi házban, érte meg, ha elpipáztam, mennybe visztek az angyalok. Én magyar nemes vagyok. Most szép lenni katonának, mert Kossuthnak felbuválnak. Kossuth Lajos nem lett volna, katonasereg nem volna. Éljen, éljen a nemzet! Kossuth Lajos nem lett volna, katonasereg nem volna. Éljen, éljen a nemzet! Gyerehajtás katonának, lényegeznek kapitánynak, pár eszendő nem a világ, éljen a magyar szabadság, éljen, éljen a nemzet. Pár eszendő nem a világ, éljen a magyar szabadság, éljen, éljen a nemzet. Föltámadott a tenger, Petőfi Sándor. Föltámadott a tenger, a népek tengere. Ijesztve ágát földre, szilárd hullámokat a rémítő eljár. Látjátok ezt a táncot? Halljátok ezen? Akik még nem tudtátok, most megtanulhatjátok, hogyan mulat a nép. Rengeteg ölt a tenger, hánykodnak a hajók, süllyednek a pokorra, az árbóc és vitorla, megtörve tésztálók. Tombol ki te özönvíz, tombol ki magadat, s mutasd mélységes medved, s dobáld a fellegekre bőszív tajtékodat. S jegyezd bele az égre, örök tanúságul, ha bár fölül a gályok, s alul a víznek árja, azért a víz az út. Kossuth Lajos táborába, 200 major rána, ez szép barna, de magyar huszár, se jobbat a léhozza, ne léhoz magyar huszár, mert leesel róla, nincsen itt a te édesanyád, se aki megsírozna. Ne sírasson engem senki, jól vagyok tanítva, semmit és bele sem vártában, sejre nem esek róla, mert a huszár a nyerekben bele van teremtve, mint a rozmarin a jó földben, sejre legyök erezve, mert a huszár a nyerekben bele van teremtve, mint a rozmarin a jó földben, sejre legyök erezve. Mit kíván a magyar nemzet? Legyen békesség, szabadság és egyetértés. Kívánjuk a sajtó szabadságát, a cenzúra eltörlését. Felelős minisztériumot Budapest. Évenkénti országgyűlés Pesten. Törvény előtt egyenlőséget polgár és vallás tekintetben. Nemzeti őserő. Közös teherviselő. Úrbéli viszonyok megszüntetése. Esküdtség képviselet egyenlőség alapján. Nemzeti bank. A katonaság esküdjön meg az alkotmányra, magyar katonáinkat nem vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. Politikai státuszfoglyok szabadon bocsátasson. Unió Erdéllyel. Egyenlőség, szabadság, testvériség! Jól van,
átlátszak. Megolvasom azt a folyamodványt, melyet Régi József szerkesztett. Egész Európa mozog. Egy gondolat kezdi át egész Európát, hogy a létező állapot tovább nem maradhat. Nincs több idő hosszas tanácskozásra, vagy halogatásra. Az eszmék megértek. Az élet szüksége követeli azokat. Magyarország pillanatai drágák. A nemzet nem elégzik meg többi egyes engedményekkel. Sok időn át aludtunk és sírlődtünk a nyomor, mellőztetés, nélkülözés és szüköltetés folytó pusványában. Áldozatán halálunk gyűlölt, idegen, önként kormány rúgtad érdekének. Úgy van, igaz! Petőfi verset írta a banketre a zsarnokság ellen. Halljunk, halljunk! Nem érünk rá vállakodni, szakora, vagy jókóban, holnap késő lesz talán. Ha bennünket még mostan is megvárták, az Úristen kegyelmezzen nektek. Igaz! Úgy van! Tenni kell! Tegnap láttam berontani egy ifjút a Pilvacba, és hallottam, amikor elmondta, hogy most érkezett a bécsi hajóba. Őt a pozsonyi ifjúság küldötte. Elúságolta, hogy végzányos videót a forradalom. Metervéget elkezdett. A Bécs utcai barikádot emelt. Nagy szégyen, hogy a bécsiek elégben vannak a büszke magyar Rákóczi nép elé. Itt az alkalom, kihívja a magyar szabadságot. Meg kell tenni! Ki kell vívni! Jönnek Petőfi! Éljen, éljen! Testvérek, a pillanat, amelyet érünk, komolyabb tervükre szólít fel bennünket. Európa minden népe halad és boldogul. Haladunk és boldogulnunk kell nekünk is. Egész Európa tengerre fut, és a népek újjászületésének meg kell történnie. Föltámadott a tenger, a népek tengere, hiány vágát földet, sziló hullámokhoz vált a rémisztő elején. Látjátok ezt a táncot? Halljátok a zenét? Akik még nem tudtátok, most megtanulhatjátok, hogyan mulat a nép. Reggel süvölt a tenger, hanykodnak a hajók, átvolt és vitóra, megtörve tépfeló. Tombolt ki te özönvíz, tombolt ki magadat, mutasd mélységes medred, dobalt fellegeknek összött agyvékodat. Jegyen fel az égre, örök tanulságunk, ha van felül a gályam, s alul a víznek az árjam, azért a víz az út. Jól, hogy nem szedtek már még most is közögyet tudották itt tenni a döntőrűzár eseményekre. Követeljük jogainkat, amelyeket eddig tőlük megkaptak. Halljunk, halljunk! Mit kíván a magyar nemzet? Legyen békák, szabadság és egyetértés. Kívánjuk a sajtó szabadságát, a cenzúra eltörlését. Felelős minisztériumot Budapesten. Évenkénti országgyűlés Pesten. Törvény előtti egyenlőséget, polgári és vallási tekintetben. Nemzeti őrsereget. Közös teherviselés. Az úrbéri viszonyok megszüntetését. Esküdtséget képviselet alapján. Nemzeti bankot. A katonaság esküdjék meg az alkotmányra, magyar katonáinkat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlük. A politikai státuszok szabadon bocsájtassanak. Unió, Erdély és Magyarország között. Ezen jogokat követelje a nép és bizony erejében és az igaz ügyistenében. Egyenlőség, szabadság, testvériség. Helyes! Elfogadjuk! Akarjuk, éljen! Éljen a szabadság! Talpra magyar, írja haza! Itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk vagy szabadok, ez a kérdés választhatók. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Éljen a szabadság! Éljen az egyenlőség! Éljen Petőfi! Éljen Kossuth! Most menjünk az életekhez, oda az ifjú tűz volt. Először az orvosokhoz, mérnökökhöz és a jogászokhoz. Előre! Kossuth Lajos azt üzente, elfogyott a regimentje. Ha még egyszer azt üzeni, mindnyájunknak el kell menni. Éljen a magyar szabadság, éljen a haza! Menjünk az udvarhoz! Értek, hogy ötlik misú barátaink, jöjjetek velünk kivívni a szabadságot! Márciusi ifja. Szolgaságunk idejében minden ember csak beszél. Mi volnánk a legelsők, kik tenni mertünk a honét. Mi emeltük fel először a cselekvés zászlaját, mi riasztok föl zajunkkal nagy álmából a gazdát. A földet már koporsó volt, s
lenne egy nemzet a halott, megillettük és 14 millió szív földobogott. Egy szóval, s egy érzelemi olvat össze a haza, az érzelem lelkesülés, a szó szabadság vala. Kiknak? Jókor megfogalmazta, mit kíván a magyar nemzet. Legyen egyenlőség, szabadság, testvérűség. Rabok voltunk mostanáig, kárhozottak ősavaink, kik szabadon éltek, haltak, szolgaföldben nem nyugodtak. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Uram, a törvény nevében! Nem törvény, az nem zsarnokság. A professzorok megtiltottak a részeményt kicsapalt büntetés mellett. Nem törődünk vele. Valante, mit a szabaduló a sorra, nem kérjen törzsén. Most menjünk a cenzorhoz, és vele írassuk alá a proklamációt és a nemzeti dalt. Cenzorhoz nem mentünk, nem ismerünk semmilyen cenzort. Ellegyenesen a nyomdalba. Szívánság és batóság készítek látszék elénye, de ahol édek rossz kiszalát neszek be a kicső az előtt hatalani medészet. A forradalom fákjára meggyújtatott. Éljen a reform! Éljen, éljen! Életünk a hazáé! Esküszöm a szabadság Istenre, addig nem fogunk nyugodni a zsarnokság tárgyék, ki nem jutott. Esküszünk mi is! Valante, mit a szabaduló a sorra? Bravo, bravo, Rézália, felban virágozva. Indulnak már a tűzérek messze a csatába. Nehéz a Rézálium, beszántja a hegyet földje, édes rózsám a hazáért. Nehéz a Rézálium, felszántja a hegyek földje, édes rózsám a hazáért, el kell válnom tőle. Most egy bizottság bemegy a műhelybe, nyomtatja a programot. Mindjárt visszajönnek az eredménnyel, addig értek kint békével. Legyenek küldöttek Jókai, Petőfi, Vasvári és Vidács. Helyes, menjenek! Studentzel sortod a rendetlenében szikál szemünk előtt. Zúg az eső, és ez jó jel. Párizsban, Palermóban és Pécsben is esett az eső, mikor a nép a jogait követelte. Legyen háborúban mi égünk, és csak akkor tisztulunk ki, akkor népjogait hívjuk. Kívánja egy készítés nélkül a kikiáltott 12 pontot és Petőfi versét kinyomtatni. Érthetetlen, nincs rajta az engedélyezés. Foglaljanak le egy sajtot. Ezt a képet a nép semmivel nem foglalom, mert pillanatkor foglalnák ezt a nép és a sajtjuk azért, már nem többé nem léteznek. Tudják-e, uraim, milyen nagy felelősséget vállaltak önök magukra? Igen, uram, meggondolt. A szilárd akaratnak hódolni fogok, hol a tömeg akarattat egyetnek engedni kell. A nép előtt meg kell hajolni. Éljen a nép! Ima szabad sajtó legelső újszülöttem. Tárfőr a vágyait kőpárnáiról beteg megzsibbadt gondolat, kiállt föl érzés már nyögél átfoltott vérző szív alatt. Szabad a sajtó! Ma született a magyar szabadság, ma esett a sajtóról a bilincs. Éljen, éljen, éljen! Szép vagy te újszülött, még nem fülöttél vérben. Uram, Szentály, itt kezdte a magyar sajtó első működését, és a múltan az egyik sajtó magyar bajnoka. Hogy szép lenni katonának, mert Kossuthnak megpróbálnak, Kossuth Lajos nem lett volna, katona sem lettem volna, éljen, éljen a nemzet, gyere hajlás katonának, négen tesznek kapitánynak, bár eszendő nem a világ, éljen a
és délután 3 órakor múzeumokra, hogy lekezdek. Polgártársak, február 26-án Párizsban 100 000 ember kelt fel, hogy a görög király Lajos Fülöp 100 000 katonája ellen harcoljon. Február 26-án kihirdették a köztársaságot. Most a Pozsonyi országgyűlések kikiáltotta. Básztal a zenekényúron, most kell megragadni az alkalmat, most végrehajtottunk a békjóknak, amelyet nem tett testére rakottan. Tegnap előtt délfel sütött a forradalom. A királyt valóta előtt a nép követelte. Básztal Metternich, Básztal a zsarnok. Minden pillanatban trónokoskodnak, futó csillagok túlolnak a forgban, magasul a világ fejedelmei, és megfelelnek is a nép szava. Lázas erőkkel, uraim, mert aki a kalapját félti, az félti az életét is. Aki a ruháját félti, az félti a bőrét is. Esik eső karikára, Kossuth Lajos kalapjára, valahány csepp esik rája, annyi áldás szálljon rája, éljen a magyar szabadság, éljen a haza. A meggyőzés azt mondja, látédeidre ember, az Isten beszél. A végszavakban meggyőződés mondat, feltéteidre rabszolga, a nép beszél. Éljen, éljen! Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság és egyetértés. Egyenlőség, szabadság, testvériség! Sehonnan építunk embert, ki most kell halni nem mert, innen drágább a rott élete, mint a haza becsülete. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebben arculakkal, jobban ékesülök, mégis tartozódunk, ide belett régi kardok. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar nép megint szép lesz, rég méltó régi nagy idéhez, mit rákeltek a századok, mi lemostuk a gyalázat. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hol síraink domorulnak, unokáink leborulnak, áldimátság mellett mondják rá szent neveiket. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A társadalom magában semmi, ha nem kell kézzel fogva tette. Tartsátok tiszteletben a napot, mikor a népszava először megszólal. Március 15-ában írjátok fel szívetekbe, és soha el ne felejtsétek. Menjünk utára, nyitassuk meg Stamcsics földörét! Utára! Ószabadság, hadd nézzük szemedbe, oly sokáig vártunk rád etekekkel. Annyi ilyen áthal, kísértett bolygót, lelkünk a világban érted. Egyetlen egy igaz hitetséged, te vagy örök, a többi mind bárvány, már Jánoskad egy ideig állt. És mégis szemfületre voltál, mint a gyilkos lány újdok voltál. Szent nevedet Viktoros ügyezték, érkezésedet jó hírok lesz. Megszűnt végre hosszú bújdosásod, sírba eserkinek egy sírt ásult. Bevezettük, s uralkodás véget, elfoglaltad a királyi széket. A bárványt adják, megyünk részt az előadáson! Nekünk feleség porontjainkat kell vezetni, a vász nehezen kívánkoznak. Ők játszanak, zavarnak szüntelen, úgy, mintha mindeddig benne egy-egy gyomorral volna átban. Nekünk élményeinkből elpusztulnak a gólyák, mivel magunk elmésztjük el a hulladékot is. Szép földreikből bereket vadászni csinálnak, ahova nekünk belépni sem szabad. S egy beteg feleség vagy egy szegény üvös gyerek megkívánva lesújtjuk egy rossz baromfiókat. És aki száll meg 100 000 rabból bíráljon észen, annak, akit a szükség garast kényszerített. Éljen a szabadság! Éljen a szabadság! Föl, vitézek a csatára, a szent szabadság oltalmára, mennyről az átcsatok akar, ez lelkesíti csatára a magyar, híres komárom be van véve, Lapka György a fővezére, büszkén kiáll a csatatére,
kifolyt piros vér és piros napsugara. A lemengő nap olyvat bipolton ragyog, előre katonák, előre magyarok. Komod, ropok, hosszan ropok, csatárok fegyvere, áldjuk bömbölnek, hogy renk a világ vele. Te égte föl, talán most összeomlottuk, előre katonák, előre magyarok. Szila a lelkesedés foly bennem, mint a vérszag és a füst megrészegített át. Előre roncsok én, ha élek, ha halok, utána katonák, utána magyarok. Halljuk az újabb eseményeket. Mi történt a Városházán és Budán? Bemutatták a 12 pontot, melyek kívánságokat tartalmaznak. Óriási volt a tömeg. A hájtalapú tanácsot felszólítottuk, hogy a sajtó felszabadulás azonnal mondja ki, és a cenzorokat módosítsák. Államát és nélkül megtették. Az illető sosuk átértettem. Ráliban nem tudjuk szívet, a betetesen az alszó állíva a halmú szín. Midőn a nép imádották, Márkás prágai fogságból róra kísérte fel Budavárra Magyar, akkor lehetetlen olyan osztatlan általános örömet látni, mint most midőn a sajtó és ennek áldozatos Dantics kiszabadított. Huszár gyerek, huszár gyerek, szereti a táncot. Az oldalán, csörgeti a kardot. Ha csörgeti, hadd csörgesse, menjen sarkan nyúlja. Kossuth Lajos megmukja, hangmuzsikát adója. Szép a huszár, felül a lóvára. Aranymente a hátára, kard az oldalára. Virágcsokor a zsákóján, úgy megy a csatába. Nási rózsán megtéretnék a szabad hazába. Most hozzá 100 ember kíséretével Budáról Pestre Stanticsot. Nem folytatjuk bankban előadását inkább, Hunyadi Lászlóból adjuk részleteket. Megérkezett Stancsics! Éljen, éljen! Nem érdemeltem élet, szegény porosztámber, hiszen nekem igencsak érdemem volt, míg a börtönben ültem, 3 gyermekem temették el. A nevem Stancsicsról Tancsicsra változtatom. Részint a nagynap emlékére, részint pedig azért, mert az egyik fiam mindig így ejtette ki. A kiszabadított szükség a nyugalomra kísértek őt családi körbe. Európa zsarnokságában volt, de a nemzeteknek széttörték a nyomasztójának, hogy maguknak kell jobb létet szerezzenek. Az iszipász lászlóval kellő helyet európai fővárosa sorában. Ébrednék magyar, ki fog kiállni, ha nem kell hazalni. Felolvasom polgártársak az ellenzéki kör indítványát. Kivilágítással kívánjuk ezen örömnap nevezetes eseményeit megünnepeltetni. A választmány elhatározza a városi középületek teljes kivilágítását. A városház tornyára a nemzeti színű zászló tüzessék föl. Az osztrák színek és a kétfejűsasok helyett ezután a magyar háromszín és országos címére alkalmaztassék. A királyi kincstár a latin nyelv helyett a magyar vegye be. A 60. utca aztán a Szabadsajtó utcának, a Városház piac Szabadságtérnek és az Egyetem utca március 15-i utcának neveztessék. Barátaim, mondjuk el nemzeti himnuszunkat. Kölcsei Ferenc, himnusz. Isten, áld meg a magyar, jó kezzel, bőséggel. Nyújts feléje védőkart, ha küzd ellenségével. Balsors, akit régen tép, hoz rá vigesztendőt, megbűnhődte már a nép, a múltat s jövendőt. Őseinket felhozzák Kárpát-szent vércére, általadnyák szép hazát bendegúznak vére. S merre zúgnak habjai Tiszának, Dunának, Árpád-fős magzatai felvirágoznának. Értünk kunság mezein, ért kalász lengettél, dokaj szőlőveszőin nektár csepegettél. Zászlón gyakran plántálád, vad törött sáncára, s nyögte Mátyás bucshadád, Bécsnek büszkevára. Haj, te bűneim miatt, gyújt halak kebledbe, s elsműtett villámid a dörgő fellegedben.
Most rabló mongol nyilát zugattat felettünk, majd töröklő rabigát vállainkra vettünk. Hányszor zengett a jakin, Oszmán vad népének, verthadunk csódhalmain győzedelmének. Hányszor támad temfiam, szép hazám kebledre, s lelkél magzatod miatt magzatod Amvedre. Bújt az üldözöd, s felé kardnyod barlangjából, szerte nézett, s nem relé, honnyát te hazában. Vércre hág és völgybe száll, búcs kétség mellette, vérezön lábainál, s lámtenger fölette. Várálod, most kőhalom, kert s öröm röpkedtek, halálbőrgés siralom, zajlik most helyettek. S a szabadság nem virul holtak véréből, kínzó rabság könnyen hull, árvák nő szeméből. Száll meg Isten a magyar, itt vészek hányának, nyújts feléje védőkar, tengerén kínjának. Balsós, akit régen vév, hozz rá vigyáztendőt, megbűvődte már a nép, a múltat és jövendőt. Dicsőség a népnek, már nyugodj a cseppére átfolyás, hogy mégis ki tudta vinni. Szavainknak hitelt adhatunk. 1848. március 15-án nem csak a magyar, hanem minden népek históriájában félpontként fog sugározni. A mi győzelmünk nem volt az erőszak győzelme, hanem a jobb fényes diadalom. Halljuk Vörös Marti szózatát. Az átlag rendületlenül létkivel a magyar, bölcsőcs magyar sírod is, mely álmosátokon. A nagyvilágban elkívül nincsen számodra hát, áldjon vagy várjon sorstata, itt tényleg halljuk kell. Ez a föld, mely annyiszor apai vérek volt, ez már ez minden szentemet egy ezredik csató. Itt tüzrennek hősalkadnak odai, itt jöttek ezt a rabigát nyomnak arrai, szabadság. Itten hordozzák vérezze asszonydat, és állunk legjobbjaink a hosszú harc alatt. És annyi bal szerencse közt, orsok vissza Isten, megfogyva, várda törvenel, én nemzete hozzam. És népek hozzá a nagyvilág, hozzá a bátrak kiáll, egy ezredévi szenvedés, dél életet vagy halál. Az nem lehet, hogy annyi szív hiába ont a vért, s keserben annyi lükebel szakadt meg a honért. Az nem lehet, hogy ér, erő és oly szent akarat hiába sorvadozzanak egy ártos súly alatt. Még jönni kell, még jönni fog egy jobb kor, mely után buzgó imádság efedez százezrek ajkán. Majd jönni kell egy jobb kor, a nagyszerű halál, hol a temetkezés fölött egy ország vérben áll. S a sír, hol nemzet süllyed el, népek veszik körül, s az emberek millióinak szemében gyászkönyül. Légy híve, rendületlenül, hazádnak, ó magyar, ez éltető, s ha elbukál, hangyával ezt akar. A nagyvilágon, kívül, nincsen számodra hely, áldjon, vagy verjen sors keze, itt élnek, halnak kell. Ó, szabadság, légy hosszú az életben. Én addig, míg élek magyar. Ezen az útra valód az életben. Élj boldog! Éljen a magyar szabadság! Éljen, éljen, éljen! Kérjük a közönséget, közösen énekeljük el a székely himnuszt. Ki tudja meg, See
Tisztelt ünneplő közösség, elhelyezzük a kegyeletnek a koszorúit, utána a polgármester úr elmondja ünnepi beszédét, majd Takács Enikő egy szavalattal köszönti az ünneplőket. Végül pedig elénekeljük nemzeti imádságunkat a magyar népnek. Elhelyezik a kegyeletnek a koszorúit a nagyborosnyai polgármesteri hivatal. A nagyborosnyói Emi a Barta Károly általános iskola, az RMDS helyi szervezete, és a Nagyborosnyai Református Egyházközség. Március 15-e egyik legszentebb, legigazibb és legőszintébb ünnepünk. Miért? Mert ez az ünnep tükrözi legjobban szabadság szeretetünket. Miért ünnepelünk? Mert 1848-ban nem csak a magyar szabadságért harcoltak, hanem a világ szabadságért, mindenki szabadságáért. Mi a szabadság? A szabadság az oszthatatlan. A szabadság ott van, ahol mindenki tudja az igazat. Szabadság ott van, ahol tisztelik egymást az emberek. Szabadság ott van, ahol hája van a kultúrának és a másságnak. 165 évvel ezelőtt a lánglelkű fiatalok, pesti ifjak, forradalmárok mertek gondolkozni hazában, nemzetben. Forradalmárainkat és a szabadságharcosainkat azért is ünnepeljük ezen a napon, mert merték vállalni a sorsukat, kimerték mondani azt, amit ki kellett mondani. Szembeszállni, ha kell, fegyverrel is, az osztrák kétfejű sassal. Amikor a forradalom szele eléri háromszéket, akkor a háromszéki fiatalok tömegesen állnak be forradalmárnak, nemzetőrnek a szabadság zászlaja alá. Részt vesznek Bemtábornok erdélyi sikeres hadjáratában, és amikor a háromszék meghirdeti önvédelmi harcát, akkor sikeresen helytállnak ezekben a harcokban. 165 évvel ezelőtt a mai Nagyborosnyó községből, Nagyborosnyó, Lécfalva, Várhegy, Szófalva, Kisborosnyó, Kispatak és Feldoboly faluiból közel 200 önkéntes vonul be nemzetőrnek a székely hadosztályokba, és ez a maroknyi székely sokáig vívta önvédelmi harcát a nagy túlerővel, a cári csapatokkal szemben, mely harcokban 32 község bélink vesztette az életét, míg végül háromszék is kapitulált, világos után leteszi a fegyvert. Itt ma Nagyborosnyon a 8 erdélyi különböző csataterein elesett hőseinkre emlékezik. Ügyes bátor ifjak voltak, akik életüket adták a szabadságért. Történelem nem jegyezte fel, hogy az elesettek mellett hányan maradtak nyomorékul, hánynak jutott a hontalanság. Ma itt Nagyborosnyon élőkben töretlenül él a szabadság eszméje, és ezt úgy hívják, hogy autonómia, ami számunkra belső rendelkezésen alapuló önkormányzást jelenti, vagyis minden egyes település élje a maga belső életét minden külső hatás nélkül. Míg
azt mondjuk székelyek, hogy magyarként akarunk élni, magyarként akarunk itt dolgozni. Gyermekeink, unokáink számára egy jobb jövőt akarunk teremteni. Most itt az alkalom, hogy lehetünk magyar állampolgárok. Használjuk ki! Befejezésképpen meghajtsuk az elismerés zászlaját az 1848-49-es szabadságharcban elesett nagyborosnyai hősök előtt. Nekünk, az utókornak nem feladatunk, hanem kötelességünk március 15-én megünnepelni emléket. Szabadság ünnepén. Fölrepült a magyar zászló házunk homlokára, három színét a tavaszi szellő újdogálja. Mert a tavasz azt jelenti, egész magyar földön, hogy szent hazánk számunkra már nem lesz többé döntő. 1848. március hídusán esküjével tette nagyjá a pesti hisztusát. Ekkor szállt a talpra magyar komoly esküvése, de a nemzet árulói nem térítték észre. Fejlázíták a szerb vald nemzetiségét, s délvidéken, Erdély földjén 1000 hajlék éget. Üldözött lett a magyar hazájában szerte, de jajszava sok alvó, végre fölneszelte. Föltámadt a magyar honvéd Kossuth lángszavára, s megindult a szabadságharc diadalmas árja. Szolnok, Hatvan, meg is a Szent. Bád, Buda, Nagysalló, szent helyek, hol hulló vérünk itta be a tarlót. Szent vetés volt magyar hősünk. Dicső szent vetése, s könnyel állt a felesége s anyák szenvedése. Régen volt, 20 éve, s azóta a honvéd, mint nagy idők örököse, hazát és otthont véd. Szent fogalom azóta is a magyar szabadság, s nem tűrjük el egy néptől sem honunk gyalázatját. Letörtük már azóta a trianoni jármot, s most váltjuk majd valóra az 1000 éves álmot. 1000 éves szép hazánkban legyen szebb az élet. Így álmodik minden magyar újabb ezredben. Titkos vérek fogarát, elfogyni lassan, mint a gyertyaszál, amely elhagyott üres szobában áll. Ne ihaláltad, Istenem, ne ihaláltad énekem, legyek fa, melyen villám fut keresztül, vagy majd készül, mely szélvész csavar ki tevásnél, legyek kőszül, mint a helyről a földre. Elkezd földet rázó mennydörgés dönt le, s majd minden rabszolga nép, gyarmat meg úva sikra lép, piros loharccal és piros zászlókkal, zászlókon emesztett jelszóval, világszabadság. Ezt elharsogják kelettől nyugatig, és a zsarnokság velük megütközik. Ott essen elé, a harc mezején, ott folyjon az ifjúi vér ki szívemből, s hajkamon örömteli végszabad zendő, anyján jár azt az acéli zerel, a trónodon, az ágyagörel, s ott testemben át, fújó paripák szágódjanak a kivívott diadalra, s ott hagyjanak engem összetipulva. Ott szedjék össze elszórsótomat, jön majd a nagy temetési nap, ünnepélyes lassú gyászzenével, és vadgyűlő zászló kíséretével, a hősök egy